Szevasztok srácok, Robi vagyok a Fly videótól, ismét egy Mini 2 teszttel, illetve hát Mini 2 Mini 1 összehasonlítással, és mivel mostanában nem találtam szeles időt, ezért gondoltam, hogy megoldom házilag. Úgyhogy gyertek, nézzük meg, terhelés alatt mit bírnak a kis gépek. Én egy kicsit aggódom, de azért nem fogjuk nagyon bántani őket, óvatosan. Jó, gyertek velem! Srácok, ez nagyon tanulságos volt. A Mini 1 az látványosan sokkal kevésbé bírta, nem tartotta meg a helyzetét, elkezdett emelkedni, sokszor kifordult, de az emelkedés ez rendszeres volt, utána szépen visszajött a helyére, viszont a nagy szél, nagy légáramlat hatására emelkedni kezdett el elég látványosan. Ehhez képest a Mini 2 szépen megmaradt egy helyben, nagyon erősen tartotta a pozícióját, sokkal erősebb szelet is bírt, mint a Mini 1. A Mini 1-nél már éreztem, hogy itt azért már határeset, óvatosan szabad csak fújni, mert láttam rajta, hogy mindjárt szétesik atomjaira. A Mini 2 gyönyörűen, nagyon derekasan állta a sarat, illetve a szelet. Úgyhogy srácok, ennyi lett volna már ez a kis extrém szélteszt. Gyertek máskor is, nyomkodjátok a megfelelő gombokat, tudjátok. Sziasztok, Robi voltam a Fly videótól.